Mit kell tudni a szelepkötő idomokról, és miért célszerű a használatuk? Most bemutatom neked. A szelepkötő idomok azok hollanderes idomok, ezáltal könnyebben szerelhetőek. Ha meghibásodás vagy javítás céljából kell az öntözőrendszeredhez hozzányúlni, akkor sokkal egyszerűbben tudod oldani azokat a kötéseket, ahol hollandereket használtál. Ezt legfőképp mágnesszelepek összekötésénél, csapok összekötésénél, vagy egyéb szerelvényeknél szoktuk használni. Például közegszűrőt is sokan hollanderes idommal szoktak bekötni az öntözőrendszerbe. Ha a hollanderes szelepkötő idomról beszélünk, akkor nálunk 3 fő kategóriát tudsz megkülönböztetni. A legerősebb a rén PVC szürke szelepkötő idom, ezt követően a fekete-zöld poligyártmányú szelepkötő idom, és vannak a palaplasztos kék-fekete szelepkötő idomok. Ezek anyagminőségben változóak, a rén a legerősebb, és a másik 2 kategória az egyel vékonyabb polietilén anyagból készül, viszont szerelhetőség és megbízhatóság szempontjából ugyanazt tudja mind a 3 márka. Legyen szó akár olyan szelepkötő idomról, ami több ágra ágazik, akár 3, 4 vagy 5 ágú, legyen szó akár könyökről, T-idomról, keresztidomról, egyenes idomról, mindenfajta menetvéggel, külső-belső, belső-belső menettel rendelkező különböző típusok, nálunk mindent megtalálsz. Nagyon népszerű termék nálunk a 25-ös és 32-es csőhöz való szelepkötőidom, ami megtalálható egyenes, könyök vagy akár sarokidom változatban is. Ezek szerelhetősége is igen egyszerű, és a gumitömítésnek köszönhetően a hollanderes részeket nem szükséges plusz tömítőanyaggal, teflonnal vagy zsinórral tömíteni, hiszen a gumitömítés miatt önmagában stabilan zárnak és teljesen vízmentesek. A műanyag kivitel nagy előnye még, hogy korrózióálló, mivel nem rozsdásodik, ellenáll a nedvességnek és számos vegyszernek is. Ha tartós, könnyen szerelhető és megfelelő minőségű terméket keresel az öntözőrendszered kiépítésére, akkor válaszd a szelepkötő idomokat. Keresd minket bizalommal, hogyha kérdésed merül fel, további hasznos tanácsokért pedig kövess minket TikTokon, Facebookon és iratkozz fel a YouTube csatornánkra. Ezeknél a termékeknél is elérhetőek mennyiségi kedvezmények, és akár ingyenesen, országosan házhoz szállítjuk neked a rendelésed. Öntözés webáruház, minden, ami kert és öntözés egy helyen. Sziasztok!